Nem felnőtt, hát nem olyan kicsike azért, de nagyon kis termetű. De nagyon barátságos, lehet őt dédelgetni. Pedig el sem hiszem, hogy túl sok idegen jönne, ha kifordítottam a fülét. Ja, de aranyos vagy. Ehhez sem hiszem, hogy sok idegen jönne, csak ez máshogy reagál rá. De aranyos. Ez úgy reagál, mint hogyha mi gazdágy lennénk, tehát mi be is engeded, azért nem megyünk ám be hékás. Édes, szép színed van. Jaj, de aranyos. Ez egy ilyen palota pincsi tacskó, és csivava keverik lehet. Ennyiféle vagy, igen? De nagyon pici, Istenem, legszívesebben fölugorni és velünk jönne, de hát azért tudod, itt kell neked maradnod. Jaj, te vakargatom. Föl se tudsz érni. Jaj, de aranyos. Szia, de ügyes vagy. Ez kézzel meg van tanítva. Aranyos vagy nagyon. Hát mire tanítottak téged? De erre tanították. Parancsra tüsszent. Aranyos. Jól van. Jaj, de aranyos vagy. Igen, aranyos. Ki ne ugat, még tüsszent is, meg ugat is. De szerintem ezt parancsra csinálja már ezt a tüsszentést. Na gyere, de. Na, ki ne gyere. Jó. Látod, ezért is érdemes ám bejönni. Csinálj már még ezt. Jaj, de jó. Gyere. Na, nagyon ügyes vagy. Jó, ezt nem mutatjuk anyáiknak. Mit nem csinál? Mit csinálsz?